És most hétköznapi példaképek nem hétköznapi történetei a Sláger FM-en. Jó estét kívánok minden kedves rádióhallgatónak és minket az Instagramon élőben nézőknek. Nagyon-nagyon vártam ezt a mai szerdát, nem mindig szoktam ennyire izgatott lenni, hiszen gyakran hívok olyan vendéget, akit már nagyon-nagyon jól ismerek, de a mai vendégemről ezt nem tudom elmondani, bár nagyon régóta szerettem volna itt vendégül látni. Hát azt mondjuk erről a műsorról, hogy példaképeket mutatunk be, olyan embereket, akik időtlen éveken át csinálnak valamit szenvedéllyel, szívvel, lélekkel, és bizony ez meghozza az eredményeket. Ezek a karrierek, ezek az életutak olyan inspirációk, olyan motivációk a számunkra, amelyek miatt mi magunk is elhihetjük, hogy bizony, ha nekik ment, hát nekünk is mehet. Azt gondolom, hogy sokkal jobb vendéget, mint hogy itthonról is lehet egy jó ötletből nemzetközi siker és nemzetközi karrier, nem is hívhattam volna. Szeretettel üdvözlöm Peller Mariant, a Virtuózok producerét. Szép jó estét, szervusztok! Szia! Szerettem volna nagyon emelni téged, mert készülve, azt tudtam, hogy valami fantasztikus, amit csinálsz, de készülve erre a mai műsorra, egyre több aha élményem volt, hogy te jó Isten, még ez is. Tehát, hogy ha látná a fejembe bárki, hogy ilyenkor mi zajlik, tehát ez a teljes rajongással vagyok tele, mire ide. Vagy. Nagyon. Egészen megdobogtattad a szívemet itt a felvezetőbe, és azért nem nagyon szoktam így rádióriportok alatt már így az évek folyamán izgulni, de most egy kicsit izgulok, hogy úristen, egy ilyen bevezető után mit tudok én neked mondani, hiszen példaképünk vagy te is nekünk. Na, de én se érzem, hogy ez indokolt lenne, hiszen én mindig azt mondom, hogy csak teszem a dolgom. És azt látom, hogy te is szenvedéllyel csinálod azt, amit csinálsz, de ugye ez egy karrierportré, tehát ki kell bogoznunk először is azt, hogy óvónő, aztán közgazdász, aztán nemzetközi gazdasági szakértő, aztán reklámszakember, ügynökség tulajdonos, majd komoly zenei, televíziós formátumfejlesztő, producer, tehát ez egy nagyon szép, sok váltásokkal teli életút, de kezdjük onnan, hogy amikor 10 éves voltál, és érettségi előtt álltál, mit gondoltál, mi leszel, ha nagy leszel? Hát volt minden az embernek ott a palettáján. Nagyon szerettem volna nagyon szuper sportoló lenni, sokáig kézilabdáztam is, de aztán hozni kellett egy döntést, hogy tanulás vagy a sport, mert Pilisvörösváron jártam be, és ugye kettő összeegyeztethetetlen lehetett volna, de hát nyilván színésznő szerettem volna lenni, rádiós riporter, de nyilván a legnagyobb inspiráció az édesanyám volt, aki óvónő volt, és nyilván ez volt nekem is az első irány, az első út. Dolgoztál is, azt hiszem a 3. kerületben voltál óvónéni? Nagyon rövid ideig, igen, és nagyon emlékszem minden gyerekre, ez egy jó volt, ez egy ilyen szűk periódus, és voltak köztem nagyon-nagyon érdekes és nagyon cuki gyerekek, és nagyon sokat hozzátett a 3 gyerekem neveléséhez az óvónőség. Hát és gondolom egyébként a virtuózok, kis virtuózokkal való dolgokhoz is, igen, nem? Igen. Ez tényleg azért nagyon, amikor úgy a legelső árajánlatot 2014-ben megkaptuk a gyártócégtől, és szerepelt benne egy pszichológus. Jaj, mondom, ne idegesítsetek már ebbe a műsorban, biztos, hogy nem lesz. Hát itt vagyok én, és tényleg ilyen kis autókkal a zsebembe rohangáltam, és amikor úgy láttam, hogy hát ott valamelyik gyerek nagyon izgul, akkor próbáltam őket. Tehát ez nyilván megvan, ez egy jó inspiráció volt, és hát nyilván nagy példaképpen volt anyukám, és azért szerettem volna óvónő lenni. Hát aztán, amikor úgy fél évig tartott, hogy összegyűjtsem a nagymamámnak, visszaadjam a jogosítványomra azt az összeget, amit kölcsön adott, akkor úgy gondolkodtam, hogy hát lehet, hogy mégse ez az igaz irány, és itt nyilván ott van a hivatástudat és minden is, de hát 18 évesen azért az embernek még úgy eléggé komoly önmegvalósítási vágyai vannak, és hát akkor elindultam Németország felé. A nagymamával való kapcsolat egyébként is visszaköszönt, bár még nem a zenéhez indulsz rögtön, de apai nagymamád dalénekes volt, nem is ismeretlen, sőt, és milyen érdekes, hogy aztán a zenéhez ért a karriered. Igen, ez egyébként hogy tényleg nagyon érdekes, mert a klasszikus zenével is elég későn találkoztam, és itt is az óvónőképző volt, az Berke Katalin, az énektanárunk behozott egyszer egy óriás magnót, és akkor abba betette az egy kiállítás képei című számot, és azt mondta, hogy hát nem kell korban elhelyeznünk, vagy leírnunk, hogy milyen, nem csak, hogy rajzoljuk le, hogy mit jelent nekünk a mű. És hát fantasztikus érzés volt, és tehát tényleg akkor találkoztam úgy igazán először a klasszikus zenével, és nyilván a családban már azért erről volt szó, de egészen más típusú. Azért a klasszikus zene az komoly zenének nevezik itthon, amit úgy annyira nem szeretek, de a klasszikus zene az azért ugye zenének a csúcsa. Van
minden zenében, minden egyes zene irányzatban jó és rossz is, de a klasszikus zene az azért mégis valami különlegesebb, és azért így... Hát meg mindennek az alapja, az origója. Tehát, hogy nem lennének rapperek, hogyha nem lett volna annó Mozart, Brahms és a többi. Tehát, hogy ez... Igen, a nagy rockerek, nem? Hát, a Liszt Ferenc például. Hát igen, Kodályról is azt mondják egyébként, hogy egyáltalán nem egy unalmas valaki volt, aki ezt a módszert megalkotta, amit aztán te most a világban terjesztesz, de ide még nem futunk ennyire előre. Azt mondod, Németországba vetted az irányt, és gazdasági tanulmányokat kezdtél folytatni, ugye neked eleve a családi indítatás német hátterű. Igen, én sváb családból származom Tehát, hogy abszolút. te tudtál németül is rögtön? Kétnyelvű voltál? Hát igen, azért valamennyire tudtunk, de inkább csak megértettük a német nyelvet, és azért az, hogy Németország felé indultam, az volt, hogy legyen egy olyan nyelv az embernek a hátizsákjába, amivel mindent tud kezdeni, hiszen hát azért 30 évvel ezelőttről beszélünk ott. Hát akkor a német volt eleve az alap, eleve igen. Mindenféle nyelv, aztán majd utána, amikor a befektetési tárgyalásokat angolul kellett vezetni, akkor ez egy nagy handicap is volt, mert annyira jól el voltunk itt Európában, úgyhogy ilyen autodidakta módon Szingapúr felé a repülőn tanultam be szóról szóra, hogy na majd mit mondok a nagy befektetőnek, és aztán úgy rám ragadt. Wow. De a német indítatás az igen, az innen jön, a nagymamámnak az összes testvére kint élt Schwäbisch környékén, és hát ők nagyon sokszor jöttek nyáron, és ez egy ilyen nagyon jó élmény volt nekünk, hogy akkor láttuk, hogy néha mindig jó autókkal jöttek, meg hát volt igen, jó rágójuk. A nyugati rokon megérkezik. Bravo magazint kaptunk, ami itthon elképzelhetetlen. Nekem is vannak osztrák rokonaim, és emlékszem a Donald rágóra, igen, amit nagyon vártam, meg a csokikra. Igen. Tehát, hogy ez úgy megvan az embernek, mert itthon nem volt. Nem, egyáltalán nem volt, úgyhogy ez egy nagyon nagy élmény volt kimenni, és hát Münchenig jutottam, nem annyira messzire. Az unokatestvérem segített nagyon sokat, ő már akkor jó pár éve kint élt, és hát ez egy ilyen nagyon érdekes indulás volt, és nagyon érdekes látásmód, tehát egész más volt ott a vasfüggönyön túl is látni a világot, hogy lehet úgy reklámot, vagy úgy marketinget megvalósítani, hogy passzolunk oda azokhoz a taktikákhoz, amiket szeretnénk. Tehát, hogy nem ez a tipikus marketing, amit mondjuk így itthon lehetett tanulni, igen, hanem hogy mik azok mivel lehet az embereket a komfortzónájukból ki mozgatni, és ez azért nagyon sokat hozott, tehát nyilván megfertőzött egyfajta kapitalista, de jó értelemben véve mondom, gondolkodás. Már nyilván azért ott a borsókonzerv mellett, tudod, mert azért azt hozzáteszem, hogy ha volt bele virsli, akkor volt, ha nem, akkor nem. Ja, hát tehát, ez nem a habzsidőzsiről szól. Nem, az első pár év az azért, de azt gondolom, hogy nagyon jót tett, tehát nyilván Germering, Unterpfaffenhofenben laktam, ami aztán így tényleg így Münchentől még a közigazgatási határon túl volt, és 2 darab hévjegyet kellett volna venni, de hát kinek volt arra pénz, úgyhogy mindig leszálltam egyel előtt, és akkor reggel akkor bekopogtam, begyalogoltam, azért van egyébként annyi cipőm, mert ott egy pár cipőm volt, és az összes kutya megugatott. Na most a cipőidről képzeld el, van egy emlékképem rólad, meg nem állom, hogy ezt elmondjam. A karrieredhez ugyan semmi köze, de egyszer teljesen véletlenül ilyen látásból ismertük egymást, de nem ismertük egymást, egy repülőgépen egymás mellett ültünk, vagyis hogy a folyosó két oldalán. És úgy vettem észre, hogy ismerem a hölgyet, aki ül, hogy néztem a cipőjét. Én az egész életemben nem láttam olyan szép cipőt, mint ami akkor rajtad volt, egy szandál, fekete és gyöngyök, és hát valami álomszép volt, és néztem felfelé a cipő lába, hogy ki tartozik hozzá, és akkor láttam, hogy te vagy, de alapvetően jellemző rád egyfajta ilyen fantasztikus stílusosság, de gondolom a cipők területén aztán még inkább. Igen. Ez a cipő, ez így beakadt, tudod, mert nem az volt, hogy tudod, hogy megtudta az ember a cipő sarkát ilyen szépre, meg műanyagra, mert pont egy percet lekopik, hát ez azért ilyen 3,5 kilométer gyaloglás volt, és nyilván szép cipőbe kellett venni, nem sportcipőbe, és hát tudod, ez a vassarok, így kopogtam reggel 6-kor, összes kutya már tudta, hogy én jövök. Úgyhogy ez olyan élményt adott, hogy azt mondtam, hogy na majd egyszer lesz egy cipőszekrényem, és az meg lesz világítva, és megmondom őszintén, nagyon vigyázok. Tehát tényleg és megvan világítva a cipőszekrény? Megvan, és nagyon sok cipőm van, és nagyon sok fajta, de nagyon odafigyelek, hogy általában nem ezeket a nagyon különleges stílusú cipőket keresem, ami ugye divat után megy, úgy az öltözetem se inkább jól álljon, nem hát meg egy klasszikus darab az mindig jó. Klasszik, és a cipőim is ilyenek, és azért megpróbálom legtöbbször azért a jó kis leárazásokba megvenni, nagyon jó a cipőméretem, 36 és feles, 37-es. Az jó, mert az nem az átlagban, 8-as mindig elfogy, igen, azt tudom, és igen. ebből mindig lehet kapni, és úgyhogy igen, én is emlékszem, és megvan még az a cipő, nagyon vigyázok rá.
Van egyébként külön története is, de ez majd máshol. Igen? Majd azért utána mondd el, kérlek. Jó, okay. Na látjátok, ezért, hogy két nő miről tud leginkább beszélni a cipőkről, függetlenül attól, hogy micsoda karrier és sikerek. Németországban dolgoztál, tapasztalatot szereztél, tanultál. Aztán egyszer csak hazajöttél, és azt mondják rólad, hogy egyébként is azt mondják rólad, hogy a munkabírásod az egészen kiemelkedő, az átlagostól maximálisan eltérő, de hogy elhoztál ide egy olyan gondolkodásmódot, persze dolgoztál még egy-két német vállalatnál, de itt azért akarok túllépni, mert itt sales és értékesítési területeken jeleskedtél, ami nyilván nagyon fontos állomás, de valószínűleg sokkal fontosabb az első lépés, amikor azt mondtad, hogy na, én most egy saját céget csinálok, és lett egy ügynökség. Igen, igen. Abszolút. Az bátorság kellett hozzá, hogy egy ilyen döntést meghoz? Hogy a biztosból akkor én most vállalkozó leszek? Vagy mi vezetett akkor ahhoz? Akkoriban még talán egy kicsit szerencsésebb voltam, majd a virtuózok, ha oda jutunk, az volt inkább egy komolyabb bátorság, mert nagyon-nagyon kevesen hittek az elején benne. Az ügynökség is, de ott nagy szerencsénk volt, mert bevásárlóközpontok értékesítésével kezdtem el itthon úgymond a karrieremet, és ott tényleg a sales tevékenységet vittem, és hát olyan cégeket hoztam be Magyarországra, akik még sose voltak, és az ember összebarátkozik, és még ez kapcsolatrendszer. Óriási kapcsolatrendszer, és hát aztán amikor úgy döntött az ember, hogy saját céget alapít, akkor már volt egy elég erős bázisom, és azt tudom mondani, hogy a regionális kampányokat a Spárnak mi csináltuk, akkor a Bahamaxnak dolgoztunk nagyon sokat, tehát hogy az ott nem volt egy akkora nagy kockázat, nyilván akkor született az első kisfiam, nagyon sokat kellett dolgozni, bevásárlóközpontoknak a reklám, marketing tevékenységeit csináltuk, nagyon híres erről a Malom Park bevásárlóközpont Debrecenben, mert akkoriban még tényleg 19-re húztam egy lapot, és hát mindenki azt mondta, hogy nagyon sok ember kell, hogy eljöjjön, és megszereztem egy nagyon szuper autót főnyereménynek, és meghirdettem, akkoriban nagyon bátran, hogy hát nyilván az kaphatja meg az autót, aki ott is van a sorsolásnál. Hát nyilván, amikor úgy a 80 000 ember megjelent körülbelül, és lezárták az utakat, és végig azon izgultunk, hogy úristen, mert hát azért ebben volt kockázat, hogy addig húzod, tudod, azokat a kis sorsjegyeket, vagy hogy tényleg ott is legyen, de nagyon hamar szerencsénk volt, talán a 8. Viszont ilyen elképesztő nagy forgalmat tudtunk csinálni ott az első alkalommal, és az egy regionális központja volt, vagy bevásárlóközpontja egy nagy vállalatnak, és hát az összes igazgatója itt volt, mert az első, és hogy mekkora, és onnantól jöttek a megrendelések. Hát mindenki veled akart már dolgozni, nem abszolút. tudták elhinni, hogy ilyen van, hogy ennyi ember eljön, és hogy mindenki tátott szájjal nézte a bevásárlóközpontot, úgyhogy ez inkább szerencse volt, azt lehet mondani. Hát meg bátorság, meg újszerű gondolkodás, meg kilépés a dobozból. Tehát, hogy én azt tapasztalom itt szerdánként, és most már tényleg a 3. évada ez ennek a műsornak, hogy aki picit is máshogy gondolkodik, mint addig bárki, aki mer más lenni, az általában a siker a jutalma, vagyis annak általában a siker a jutalma. Egyetértek egyébként tényleg, tehát hogyha az ember megálmodja azt, amit szeretne, és azt tényleg utána kategórikusan végigviszi, és olyan emberekkel veszik körül magát, és tényleg igaz, hogy téged körülbelül 5 ember átlaga vagy, akkor azt gondolom, hogy ez abszolút sikerülhet, és tényleg mindenkinek receptre írnám fel, hogy higgyen önmagába. Ez az, ami a legeslegfontosabb. Igen, és ebben vagyunk a legnagyobb deficitben itt Magyarországon. Igen, ebben azért van hátrányunk, és talán ehhez hozzátett az a gondolkodásmód, és tényleg, tehát, hogy azért mindenki azt hiszi, hogy ott nyugaton ott van a Kánaán, biztosan, de hát nyilván nem annak, aki babysitterként. Meg hát a verseny is sokkal nagyobb. Igen, mindenképp, meg hát sokkal többen vannak, de talán a szorgalmunk, a magyaroknak a szorgalma az, ami abszolút kiemel minket, én azt gondolom, meg az óriási heritage, ami egy klasszikus zenei világból, vagy hagyományaink, a zenei hagyományaink, a zeneoktatásunk, hogy a bölcsibe már Kodály módszerrel oktatják a gyerekeket. Azért még ma is van ez? Abszolút, igen. Mert igen. Most múlt pénteken abban a szerencsében volt részem, hogy a Műpában lehettem a Budapest Fesztivál zenekar zárt próbáján. Brahms magyar táncok próbát néztünk, és tényleg hát hallhattuk, ahogy a Fischerivel leállítja a zenekart, véleményezi, egészen elképesztően fantasztikus élmény volt. De hogy ott többen arról panaszkodtak, hogy minket még vittek a gyerekkorunkban a Zeneakadémiára és klasszikus hangversenyekre, és ma már nem mennek a gyerekek. De akkor ezek szerint ezt nem tudják jól, akik ezt mondják, mert akkor van ilyen képzés. Hát az, hogy mondjuk, igen, tehát nyilván sokkal kevesebb klasszikus zenei koncertre mennek már az emberek, mert szóval ez a nagy, hosszú
zongora versenyek, és tehát hogy a világ az felgyorsult, a klasszikus zene meg pont az a lényeg. Na, nem Wagnerrel kell kezdeni. Igen, ebben van igazság, de hogyha megnézed, hogy a sortartalmak mennek mindenhol, és talán ez is egy kicsit így a virtuózok sikere, hogy jön egy pici szaxofonos, előad egy 6-7 perces művet, majd egy komoly zongorista, aki meg elő tud adni. Jó, és egyébként is olyan cukik, hogy meg kell őket zabálni. Tehát, hogy az egész látvány, hogy nehezen bírom, hogy már ne a virtuózokról beszéljünk, de tényleg, tehát, hogy jönnek ezek a gyerekek a csodálatos ruháikban, és az ember úgy drukkol nekik, meg izgul értük, és aztán megszólaltatják a hangszerüket, és hát egy perc alatt elfelejtjük, hogy gyerekekről van szó, mert olyan tehetségesek. Teljesen, hogy... Igen. De hát ez is honnan jön? Onnan, hogy azért nagyszerű a zeneoktatás. Tehát, hogy ingyenes, szóval, hogy tényleg bárhova elmegy az ember a világba, Angliába, bárhol. Egyszer tényleg ilyen. Csak a nagyon magas elitnek jut az ki, hogy zenét tudjon tanulni. És nagyon sokat teszel azért, hogy minél több embernek van lehetősége. Az a tételmondatod, ami nekem nagyon tetszik, hogy ti nem felfedezitek, nem csináljátok, hanem felfedezitek a tehetségeket. Igen. A többi tehetségkutató műsorral kapcsolatban, és ez mindent elmond a virtuózokról. Na de vissza a reklámügynökséghez, tehát van egy ilyen debreceni hatalmas siker, gondolom sok-sok megbízás, én tudom, hogy közben van még egy ilyen marketing cég, és akkor egyszer csak honnan hozod a Richard Kledermant Magyarországra, tehát valahogy eljutsz arra a pontra, hogy promóterként nagyon nagy neveket hozol Magyarországra, és szervezel hatalmas koncerteket. De például ez honnan jött? Ez is a reklámügynökségből egy picit. Tehát, hogy így én azt vettem észre annak idején, hogy nem nagyon használják ki azt a lehetőséget, amit pont a mi Magyarországunk ad, a zenei hagyományunkat, a zenei tudásunkat, és nem nagyon hiszik el magukról, hogy mondjuk egy zenekar nemzetközi karriert tud futni, vagy hogy itthon is lehetnek olyan tehetségek, akik, és persze nyilván így ebben a formában ez nem igaz, mert tényleg, ha megnézzük Várdai Istvánt, aki ma a legnagyobb csellista a világban, és hát Magyarországról jön, megnyerte az ARD versenyt, és onnantól kezdve felfelé ívelt a karrierje, de még mind-mind visszább vagyunk. Tehát egy olyan időszak után, amikor ugye az embereknek nem nagyon volt önbizalmuk. Én azt szerettem volna megmutatni, hogy igenis tud lenni gazdasági vállalkozás a koncertszervezés, és hát nyilván mondjuk egy Ennio Morricone koncertnél, tehát aztán mindent megtanult az ember, olyan koncertszerződést még életemben nem láttam, még most is mutogatom és küldöm barátaimnak. Az igények, amiket elvár a igen, de ugye az egész annyira kompakt, és annyira összeszedett, és olyan sokat lehet tanulni belőle, mert ilyenkor az ember leül, megnéz, hogy mit ír alá, tehát ez 100 oldal. Nyilván. Nem úgy van az, és ezt utána az egész életedbe fel tudod használni. Tehát a tanulási folyamat, amit mondjuk nekem a rendezvényszervezés, onnan jött egyébként egész egyszerűen, hogy felkértek zenekarok, például a MÁV szimfonikus zenekar, hogy a marketingjüket is mi vigyük. És akkor így a kettő egy kicsit így összekombinálódott, és az ember egy picit beleszagolt, hogy milyen lenne. Nyilván lehetett látni, hogy azért ez tud nagy üzlet is lenni, de amiről itt az elején is beszéltünk, hogy Magyarország azért pici piac, és nagyon fontos, hogy a határokat át tudjuk lépni, és a reklámügynökség is egy nagyon-nagyon szép időszaka volt az életemnek, és tényleg itt nagyon-nagyon sok embernek köszönhetek nagyon sokat, többek között a fiaim apukájának is, mert hogy igazából ő volt az, aki ezt a lehetőséget adta, hogy megszervezzem ezeket az első bevásárlóközpont megnyitóit, és hogy tanulhassak belőle, de hogy egyszer eljön az a pont, tudod, amikor nem kiégés, mert annál én mindig szerettem azt, amit csináltam. Nincs több kihívás. Igen, ezt tökéletesen mondod, hogyha valami automatikus, és megnyertük az Apple tendert, a Mall Corner, ami nevünkhöz fűződik, akárhova mész az országban, látszik ez a gyönyörű Corner brand, a csodálatos grafikusaink, meg a Zökánt munkatársaink, a csapat, igazából a virtuózok is azért nagy, mert egy nagyon komoly csapat áll mögötte. Persze, egy személyes cirkusz nincs. Az elején mindig úgy próbálkozik az ember, de szerintem ezzel tudja pont meggyilkolni is az egész kis projektjét, de hogy amikor úgy egyszer azt mondod, hogy valami olyat szeretnék csinálni, és tényleg elképesztő szerencsés vagyok. Mondjuk nekem a szerencse az isteni gondviselés, hogy így 40 évesen egy olyan lehetőségem lehetett, hogy megnéztem a tehetségkutató műsorokat, tehát annak idején tényleg imádtuk, és ez fantasztikus kezdeményezés, és soha semmi negatívat nem mondanék rá, mert
óriási lehetőséget adott a fiataloknak, hogy megmutassák magukat. Szerintem egyetlen egy dolog nem működött, és én már rögtön az elején kiírtam, hogyha nincs tehetséggondozás, akkor előbb-utóbb elfogy a tehetség, és a tehetséggondozás hiánya az pont oda tud elvinni egy tévéműsort, hogy unalmas lesz, és az unalom az nem tud, mert hogy ez van egy időszak, ami alatt meg kell, hogy térüljön a műsor, és akkor kicsit ilyen pótcselekvés, hogy meg a lelkiismerete is az emberek, tehát ilyen nagyon outsider embereknek ekkora lehetőségeket adni, és nem felkészíteni őket rá, aztán ebből az óriás nézettségből, sikerből viszont nem fogni a kezüket, és nem kísérni őket tovább, az lelkiismereti kérdés is. Tehát én a TV2-ben dolgoztam az első Megasztár, meg a második Megasztár alatt, és én ezt nagyon belülről tudtam megtapasztalni, hogy mennyire terveztük, hogy fogjuk őket továbbvinni, aztán mennyire döntött úgy a csatorna, hogy mégsem fogja őket továbbvinni, úgyhogy ez ebből a szempontból a virtuózok teljesen más, hiszen épül mögé egy teljes háttériparág. Ebből a 4-5 koncertből, nagy koncertből, amit te, hát klasszikus, de mégse klasszikus, mert azért a Morricone klasszikus is, meg nem. A Klederman klasszikus is, de mégsem. Tehát ez a könnyed klasszikus, vagy nem is tudom, hogy hívják. Igen, vagy a Tucello, az azért az is egy nagy a Broadway-jal közösen szervezett Tucellos koncert, az is egy igazi ki volt az első? Az első koncert, hát a MÁV szimfonikusok, velük dolgoztam sokat, a Magyar Virtuózok Kamarazenekar, velük is, de így legelső nagy művész az Ennio Morricone. És egyszer te írtál, tehát te voltál az, aki mit írok neki, hát ha eljön? Ez egyébként nagyon érdekes, mert nekünk van egy ilyen kívánságlistánk, ez az irodámban is, a lakásomban is megtalálható, és akiknek fönt van a neve, azok már vagy stakeholdereink, vagy részvényeseink. Tehát, hogy és itt is, amit mondtam, hogy nagyon el kell hinni. Tehát rajta van a papíron, hogy egyszer a Domingóval fogok dolgozni? Igen, ez nem egy papír, ez egy nagy festmény, és hát most már azért az aláírásuk van ott legtöbbeknek, mert hogy nálunk például készült az irodánknál egy úgynevezett Domingó családnak egy lépcső, mert tudom, hogy nem szeretnek sokat lépcsőzni, és azért mi kiépítettünk, hogy a másik oldalról be tudjanak jönni hozzánk, mert ha itt vannak Magyarországon, akkor sokszor meglátogatnak minket. Tehát, hogy ők igazából ott is vannak, meg is fordultak ezeken a helyeken, és hát igazából ez az, ami azt az óriási motivációt és munkavírást. Hát ezt az amerikai kócsok manifestációnak hívják, tényleg, és a vizualizációs technika fontosságát hirdetik sokan. Igen, mert minden nap látod, minden nap avval kelsz, és tényleg, tehát, hogy Elton John ajánlatot adott 2015-ben a tévéműsorunkra, hogy David Furnish és Sir Elton John aláírásával van egy offerem tőlük. Tehát, és mi lett ezzel az ajánlattal egyébként? Hát igen, persze ez olyan beképzeltesnek hangzik, de visszautasítottuk. Nem volt jó financiálisan? Nem, abban tökéletes volt. Tehát azért úgy képzeld el, hogy van egy tévéműsor, aminek az első évben a csapat kaparja össze a gyártási költségeit, szó sincs még arról, hogy licencdíjat kapsz. Ó, ezt látom ki. Odáig én is tudom, mert odáig én is gyártok. Igen. Odáig, hogy nemzetközi leszek, már nem, de onnan, hogy van egy álmom, és akarok egy tévéműsort, ezt tudom. Igen, de mondjuk indulsz egy ilyen 150 milliós mínusszal, tudod, és hát tudod, hogy ez a házad meg a lakásodára, és hát azért van 3 gyereked, akkor úgy kapsz egy ajánlatot, jó ajánlat volt, pénzügyileg is jó ajánlat volt, és igazából abból a szempontból is korrekt volt, hogy 40% tulajdonrész az övék lett volna, 60 a miénk. Inkább a szellemiséggel volt gond. Tehát, hogy nálunk azért a virtuózokban van 4-5 olyan alappillér, amitől nem tágítunk. Tehát, hogy nincsenek... Nem adott ki a kezedből. Nincs, tényleg nem. Tehát, hogy és nyilván ott azért egy hetet nő vagyok, bőgtem. Most ez csúnyán hangzik, nem is írtam bőgtem, bömböltem, hogy de miért mondtunk nemet, tudod. De hogy nem szerettük volna, hogyha ez a műsor egy klasszikus zenei X-faktorrá vagy voice-á válik, és ez nagyon fontos volt nekünk, és azért az idő minket igazolt, mert... Amikor ezt kitaláltad, emlékszel rá, hogy hol voltál, amikor kipattant a fejedből, hogy kellene csinálni egy ilyet? Abszolút, teljes mértékig emlékszem rá, és az előzményeire is, ami szerintem még majd nem fontosabb, mert hogy most helyszínileg hol van az ember, de hogy honnan jött az ötlet. Márk fiam volt akkor pont olyan korú, amikor nagyon szerettem volna, hogyha valamilyen hangszeren játszik, és hát mindegy lett volna, hogy nyilván nekem így a cselló volt az álmom, tudod, azért a szülők úgy próbálják a saját álmukat is úgy megvalósítani a gyerekekbe egy bizonyos pontig, a 3. gyereknél már tök jó, mert ott már ő csellózik? Nem, a 3. énekel, de rockzenekara van. Ja, azt hittem megismerte a Hausert, és azonnal megértette a csellózás lényegét. Abszolút nem. Ha ilyen jó képűek, akkor jöhet.
Úgy volt, hogy azt mondta, hogy ciki klasszikus zenei hangszeren tanulni, és tényleg konkrétan ezt a szót használta, hogy anya, ez ciki, és hogy tényleg, tehát, hogy ne akarja olyat. Akkor ezért van egy Forbes cikked, aminek ez a cím, hogy a klasszikus zene nem ciki. Így van. Reflektálva Így van. a fiad állítására. Abszolút, tehát a teljes motivációt ő adta, és nagyon sokszor, aztán utána, hogy megkerestem Maestro Domingót, ott meg a kisebbik fiam segítsége volt, és azt gondolom, hogy a család az nekem nagyon sokat tett ahhoz hozzá, és amikor ezt kimondta, hogy ciki, akkor dübörögtek a tehetségkutató műsorok, amik tényleg jók voltak, fantasztikus tehetségek nőttek onnan ki az elején, mert hogy még ott volt, és hogy a merítés volt nagy, és mindig ez a fontos, hogy a merítés legyen nagy. És akkor ott fordult meg a fejembe először, hogy miért ne lehetne trendivé tenni, és hogy miért is ne lehetne a klasszikus zenéből, és nem cikit. És hát a végkifejlett az volt, hogy amikor egy amerikai turnéra eljött velünk, és nagyon sokat segített, ő volt úgymond a túroperátor, éppen az egyetemet végezte, és volt egy pici ideje, akkor úgy bejött a backstage-be, és azt mondta, hogy hát anya, most már sajnálom, hogy nem lettem klasszikus zenész. Úgyhogy hát ez baj, mert így legalább a cégnek is van továbbvivő, kvázi, mivel foglalkozik? Mit tanult? Hát hotelmenedzsmentet, igen. Apukája nyomdokaiba lépett egyelőre, de majd nyilván még... Az is egy fantasztikus terület egyébként, meg hát a neves művészeket mindig el kell valahol szállásolni, úgyhogy abszolút van a kapcsolódási pont. Ki volt az első, akinél próbálkoztál, hogy az megszületett a fejedben a tévéműsor ötlete, és akkor elindultál a televíziócsatornák felé itthon? Vagy mit csináltál? Mind 3-hoz, és nagyon-nagyon kikaptam, mert hát ez kiderült, hogy ilyet nem szoktak csinálni, de el tudod képzelni egy hozzá nem értő. Tehát, hogy volt ez a tollseprő, tudod, amit így hoztak annak idején, és tudta fene, hogy ez egy mikrofon, és azért van betollazva, hogy a zaj ne hallatszódjon. Tehát én így indítottam. Ez most nagyon jó lesz, de belét kell folytanom a szót pillanatban, mert az Oli már jelez nekem, hogy itt neki híradót, meg időjárásjelentés és közlekedési híreket kell megosztani a hallgatókkal, de mi mindjárt folytatjuk a beszélgetést ma esti vendégemmel, Peller Mariannal. Nem bírom, hogy le kell állni, amikor éppen ennyire benne vagyok. De azért az megvan, hogy nem tudtam, hogy mi a mikrofon. A boom, tehát, vagy hogy hívják tényleg, ezt? Tehát, hogy miért hozzák ide ezt a szörmókot? Mi a franc ez? Mit akartok itt? Ja, hogy ne hallatszódjon a szél, tehát ilyen szinten nem tudtam semmit. És akkor hát ehhez képest elég neves producer lettél. Végigjártam ott a 3 tévécsatornát, és akkor mind a 3 adott volna időszlottot. Természetesen a finanszírozás az, amilyen volt. Mind a 3-nál? Még az RTL is, még Kolosi Peti is azt mondta, hogy vasárnap délután. Hát az nem. Azért azt tudtam, hogy prime time-ba kell tenni, ha ebből egyszer azt akarjuk, hogy sikeres műsor legyen. Meg valahol mondtad azt is, és egyébként maximálisan átéreztem, és egyetértettem vele, hogy mind a 3 tévével beszélgettél, de azért valahol a lelked mélyén azt érezted, hogy ennek a közszolgálatban a helye. Mert hogy hát azért a közszolgálatnak van leginkább kapcsolata a kultúrához, az örökségvédelemhez, meg hát valahol a klasszikus zenéhez. És akkor én belegondoltam, hogy mennyire igazad van, mert elképzelni nem tudom, hogy a való világ után, vagy egy Big Brother után, most teljesen mindegy, nem minősítem ezeket, de egy reality show után, meg akkor jön a fantasztikus ifjú tehetség, fogja a hegedűjét és játszik. Tehát, igazából az igazi kihívás ez lenne. Mert akkor olyan nézőrétegeknek is meg lehetne mutatni, akik esetleg nem találkoznak ezzel? Még sose, igen. Tehát nekünk, amikor még Szimacsarnoknak hívták, a Bokcsarnokot volt az első karácsonyi koncertünk, teljes teltház 2 hét alatt, de minden egyes tételbe vele tapsoltak. Tehát, hogy annyira lehetett látni, hogy életükben először vannak klasszikus zenei koncerten, még így is, hogy az MTV-jában, a közszolgálati tévén voltunk, és igazából ez az igazi siker. Amikor úgy... Igen, ezt akartam mondani, hogy talán ezt a zenészek sem bánják, mert hogy oké, nem illik, de hát közben meg ez a csoda. Most érdekel, hogy nem illik, nem illet 100 éve. Tehát, hogy nem illet gyereket szoptatni se a buszon 100 éve. De jó, nem, hogy így állsz ehhez. Nem megy másképp. Tehát, hogy az a legnagyobb kihívás az tényleg a szakma és a street level populár közötti balansz mindig. A MTV-ával megállapodtál, és elkezdted az első műsor összerakni az első műsort. Én tudom, hogy sok szakember véleményét kikérted, és aztán egy nagyon, talán a legjobb gyártócéggel kerültél kapcsolatba. Itt van megint egy közös pont köztünk, mert nekik meg én dolgoztam hosszú évig, mint PR ügynökségük, meg kommunikátoruk, ugye a Show and Game-ről és Závodszky Zoliékról van szó. Sőt, egyszer voltam Cannes-ban a televíziós vásáron, ahol az első sikere volt a Virtuóznak, azt hiszem, nem tudom hányban, hogy úristen, nem az van, hogy ott voltam. Ott voltam velük, hogy nem, tehát, hogy
Az egy olyan pillanat volt az életben, igen, hogy nem mi megyünk vásárolni tartalmat külföldre, hanem van valamink, egy formátumunk, amit egy magyar nő jelesül, te találtál ki a csapatoddal, és ezt megveszi egy nemzetközi cég, és akkor elkezdi elvinni. Tehát az egy fantasztikus pillanat volt. Declare Production volt ráadásul. Aki a Late Night Show-t, meg nem tudom, a Carpool Karaoke-t, meg ezeket birtokolja. Első körben még az a New York-i sajtótájékoztatónk volt, az első, az a Declare Production, aki a Golden Globe. Abszolút, tehát a Golden Globe atya, és Mark Rafalowski volt, aki így úgymond egy kicsit ugye keresztapa is. Tehát én mindig sírok, tehát hogy te is? Ezzel nem tudsz mit kezdeni, tehát én ilyen nagyon érzelgős vagyok. De felfogtad, hogy mi történik veled? Tehát akkor már nem arról volt szó, hogy elbukom-e a kocsimat meg a lakásomat, hanem arról volt szó, hogy egy nemzetközi mértékű dílt kötök, ami persze biztos jó, de az ember nem a financialitásra gondol, hanem úristen, ez mekkora felelősség. Te jó ég, ezt hogy fogom megugrani? Igen, de hogy hogyha valamiben úgy mindig hiszel, akkor nem is merül úgy fel. Tehát én nagyon sokszor úgy fekszem le este, hogy egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy van még ennél több, amit adhat az ég. Komolyan. Tehát, hogy így, hát hogy hogyan, és becsukom a szemem, és nem tudok órákig elaludni, miközben olyan valami történik velünk, tehát, hogy olyan nevek állnak mellettünk, de tényleg a legmagasabb szakmai körökből, legyen ez pénzügyi, legyen ez marketing, branding szakértői, vagy mondjuk olyan valaki, aki a corporate dolgokhoz érte legjobban, vagy tehát Simkins iroda, SBGK, Nagy Istrócsányi, tehát hogy tényleg olyan akkora elképesztő nevek állnak mellettünk, és minden kapu azt lehet mondani, hogy kinyílik. És ez az, ami a hihetetlen. A sikernek azt szoktuk mondani, hogy van árnyoldala is, és erről csak keveset szeretnék beszélni, de mégiscsak szeretnék, mert itt hétről hétre picit körbejárjuk azt is, hogy amikor az ember sikeres lesz, akkor megtapasztal sok negatívumot is, ha lehet így mondani, mert azért ez egy magányos játék sikeresnek lenni, mert az ember rávilágít a saját eredményeivel mások eredménytelenségére bizonyos helyzetekben. És tényleg annélkül, hogy részletekbe mennénk, de ezt az oldalát is megtapasztaltad? Tehát ármánynak, irítségnek, és tényleg nem fogok rákérdezni, csak szerintem abszolút, ez annyira hozzá... Persze. Tehát, hogy azt gondolom, hogy azért, amikor úgy az ember menetel föl a Himaláján, akkor mindig 2 lép előre, 1 vissza. Aztán egy idő után már 2 lép előre, 3 lép előre, és már ez a vissza lemarad, de természetesen abszolút. Tehát azért voltak komoly hullámvölgyek, de amit el tudok mondani, soha nem volt az, hogy megtorpantam, vagy úgy éreztem, hogy valamit rosszul csináltam. Nyilván a lelkemnek nem esett jól, és ez az, ami, hogyha valamit az ember szívből csinál, akkor az ilyen típusú dolgok egy picit jobban megbántják, de mint bizony azokat a férfiakat, tudod, akik úgy őket mennek, és biztos őket is, de mi nők azért szerintem ebben egy kicsit érzékenyek vagyunk, de azt hiszem, hogy ez a helyes is, hiszen ez a dolgunk, hogy mi legyünk az érzékeny rész úgy ott a családban, aki mondjuk úgy össze is fogja. De volt abszolút, és hát nyilván a legnagyobb kihívás nekem az, hogy tud az ember úgy megfelelni, amikor elsős lesz a kislányod, és ott kell lenni az évnyitóján, mert hát ott nyilván is akarsz, és hát nem is kérdés, hogy ne legyél ott, és akkor pont abban az időpontban van az első részvényesi tárgyalásod, ahonnan Sánkhájból, a világ minden tájáról jönnek, és hát nem itthon, hanem egy olyan országban, ahol igazából nem nagyon tudsz hazajönni egy direktbe, vagy egy autóval beszállsz, és akkor 16 órát utazol, mert még úgy azt is megtette az ember, hogy egész Cannes-ig autózott, amíg nem volt pénz a repülőre, tudod, ez azért ismerős. De hogy akkor úgy mit csinálj, vagy hogy osztódj meg, és tudod, hogy ott kell lenned este, de másnap reggel van, és nincsen közterepülő, privátgépen egyébként se repülnék, de hogy tudná egy nem is szoktál most sem még? Hát van, hogy a Maestro Domingoékkal A-ból B-ből, hogyha nem megoldható, de ő is nagyon keveset repül, de nem, tehát ezt tényleg nagyon odafigyelünk erre, hogy azért mekkora karbonlábnyomot hagyunk. De jó, hogy erre is figyelsz. Tök fontos szerintem. Az ölgyártás még nem megy, mert az még, de nagyon tervben van, hogy majd egyszer eljön. De egy kicsit még visszatérve erre, hogy ez az igazi diléma, hogy akkor már úgy döntesz, hogy egy olyan repülővel is hazajössz, ami nem javasolt éjszakai repüléssel, és akkor kikeresed, mert azt úgy még nagyjából meg tudod engedni. Amikor
bárányhimlős lesz a gyereked. Tehát, és nincs évnyitó. De hát a bárányhimlős gyereknek is az anyjára van szüksége. Nyilván a bárányhimlős gyereknek is az anyjára van szüksége, de úgy lesz bárányhimlős, hogy 3 nappal előtte, tehát hogy már a nagy lázzal, meg mindenen túl van, tehát már éppen belecsaptam volna egy ilyen nem tudom milyen kávédaráló repülőbe, hogy na, én azzal hazajövök, és akkor is ott leszek az évnyitón, tudod? És akkor így onnan föntről, hogy te atya úr, tehát megint az isteni gondviselés. Igen, és hát persze mellette meg lelkiismeret furdalás. Hát az folyamatosan van, az minden nő sajátja, akinek karrierje van, hogy állandóan folyamatosan lelkiismeret furdalás van valamiért. Vagy a gyerek miatt, vagy az üzlet miatt, vagy éppen akármi miatt, de valami miatt folyamatosan van. Jaj, a lányod most mennyi idős? 12. 12, és a 2 nagyfiú? 26 és 24. Hát nekik már nem kell hazajönni semmilyen, vagy legszebb lánykérésre, vagy hasonló dologra. De mielőtt belecsapok a következő kérdésbe, megvárom, hogy ezt a 18 másodpercet eltöltsük, mert aztán újra összekapcsolódunk a rádióhallgatókkal, és az tök jó, hogy akkor ők nem maradnak ki ezekből a fantasztikus történetekből. Itt csillog a szemem tőled, tényleg, abszolút. Nekem is tőled. Nagyon jók a kérdéseid. És most hétköznapi példaképek nem hétköznapi történetei a Sláger FM-en. Nos, hát az elmúlt 6-7 percben ma esti vendégemmel, Peller Mariannal, a Virtuózok producerével megtudtuk, hogy hát hogyan is volt az, amikor először nemzetközi érdeklődés mutatkozott a műsor, azaz a műsor formátum iránt, illetőleg arról is beszélgettünk, és javaslom, hogy aki nem volt velünk, az hallgassa majd vissza, hogy hát tulajdonképpen egy sikeres karrierrel rendelkező nőnek tulajdonképpen folyamatos lelkiismeret furdalása van a családmunka, a gyermek karrier tengelyen, még akkor is, hogyha annyira sikeres, mint ő maga. No, hát a 2 nagyfiad már felnőtt, de hát a kislányodnak azért még szüksége van rád, és rettenetesen sokat utazol. Mert nem volt elég, tehát nem tudsz megállni soha, ugye a kihívások táptalán, tehát itt van a formátum, amit megvettek nemzetközileg, amit nem engedsz ki teljesen a kezedből, tehát mindenhol megtartottad a felügyeleti jogot, tehát ha valahol indul az első adáson, vagy az előkészületen, ott vagy. Aztán folyik ez itthon, de már nem csak magyar műsorként, mert először emelted a tétet a V4-ekkel, aztán V4-ek és Szlovénia, és aztán most már lehet mondani? Igen, hogy abszolút. még nő, hogy most már egész európai lesz idén a Virtuózok, tehát 20 országot fog fel és átölelni. De ezeknek a gyerekeknek, akik ebben benne vannak és valamilyen szinten eljutnak, menedzsment tevékenységet is vállaltok, tehát közel 300 ifjonccal van menedzsment képviseleti szerződésed. Közben csináltál egy Virtuózok alapítványt, aki célul tűzte ki, hogy segíti azokat a gyerekeket, akik enélkül nem jutnának ahhoz a lehetőséghez, ami a tehetségük okán jár nekik, de anyagilag a szüleik esetleg nem tehetnék meg. És mit hagytam ki? Jaj, és egy oktatási franchise-on próbálsz most ügyködni, hogy a Kodály módszer a világon mindenhol újra tanult és tanított legyen. Valamit kihagytam? Nem, meg vagyunk. És neked a 24 órán túl hány órád van egy napban? Hát lehet, hogy föl kéne terjeszteni a 30-at. Igen, tehát mondjuk ez a 18 óra munka. A mai napig? Hánykor kelsz reggelente? Azt lehet mondani. Hát általában 6-kor. Na ez is egy ilyen pont. Nem lehet 9-10-ig aludni, olyan nem tud sikeres lenni. Nem is tudok, fáj a hátam. Kell egy jó matrac. Ez is igaz, csak hát hány darab jó matracot veszem a hátamra, és tehát tényleg volt olyan, hogy mit tudom én, 4 napon belül voltam 3 kontinensen, és össze-vissza keverem a szobaszámokat, tudod? Állandóan fölírom. Az ember mindig erre vágyik, és amikor így él, akkor azért kétszer elgondolkodik, hogy semmire nem bejut, csak a saját hálószobájára. Amikor utazol, viszel magaddal dolgokat? Hogy, mit tudom én, illatgyártja. Már úgy gondolom, hogy ilyen itthoni dolgokat, amitől otthon érzed magad? Hát a gyerekek képeit, igen, az azért úgy mindig nálam van, de inkább ilyen túlgondoskodó vagyok. Tudod, mindig van egy ilyen kézipodgyászom, amiben benne van, hogy legyen ott egy rendruhám. Nyilván a felhallgatóm nélkül sehova, mert az azért úgy kiszűri az összes mindenféle ilyen gondot ott a repülőn, tudod? Tehát azt úgy felteszi az ember, és akkor vagy dolgozik, vagy csillel, vagy alszik. Alapvetően tehát inkább ez az ilyen minden legyen nálam, mert nyilván volt olyan, hogy indultam egy fantasztikus koncertre a Maestrónak Los Angelesbe, és aztán utána egy olyan fogadás, ahol Dustin Hoffman és Sylvester Stallone, mindenki ott volt, és hát természetesen törölték a repülőjáratot Ausztriából.
Tudod, hát akkor majd milyen ruhába menj, meg hogyan, de hát akkor ott van a kisbőröndöd, és abban minden benne van, ezen mindenki nagyon röhög, hogy nekem teljesen tele van a kisbőröndöm, és hogy mennyi cuccot viszek, de hát tudod, a cipők. Hát hogyne? Ez egy kis koktélruha, meg egy kis magas, akkor mindig minden nőnek kell a kis bőröndjébe. És egyébként tök furcsa, mert tényleg mindent kipakoltatnak a bőröndből, de ezeket a magas sarkakat, amivel aztán eléggé sakba lehetne tartani a repülőgépnek az utasát, az ott maradhat, nem is értem. De hát... Én meg azt, hogy bírsz ezekben egyáltalán állni egy hosszú repülő után, de most azt hiszem a repülőút után ebben nem mehetünk bele, mert akkor még 62 órát beszélgetnénk, amit egyébként imádnék veled ennyit beszélgetni. Ezt hogyan varázsolsz otthoni hangulatot magadnak, ezt azért kérdezem, mert néhány héten ezelőtt a Burberry regionális igazgatója volt nálunk, aki egy magyar hölgy, és ő vitt saját törölközőt minden utat. Tehát, mit is mesélt, hogy volt olyan év, hogy 70 utazása volt, és hát vitt magával törölközőt, illatgyertyát, egy csomó mindent, hogy akárhol van, neki legyen egy olyan szett, amitől ő otthon érzi magát. A lányod hogy viseli ezt, hogy anya ennyit utazik, és hát akkor sokat nem vagy itthon vele, és ő gondolom itthon jár iskolába. Igen. Egyébként amikor még óvodás volt, akkor az egy picit könnyebb volt, sokat tudott jönni velem, de most is úgy van azért beosztva, egy hetet van velem, egy hetet az apukájával, és akkor az alatt, az egy hét alatt próbálok mindent elintézni, és ezért szokott becsúszni mondjuk 4 nap alatt 3 kontinens, mert tudom, hogy meg kell csinálni, és vissza kell érkezni. És nyilván ez nagyon szuper dolog, mert annál nincs szebb, amikor itt elmegyek érte első nap, és akkor az iskolából meglátom. De pont az a része marad le az utazásoknak, amikor úgy egy kicsit körül tudnál nézni, tudod, tehát nem csak stúdió és reptér között, meg tárgyalások között mozogsz, tehát hogy azon meg egy picit majd valamikor kell javítani, hogy mit tudom én ez alatt az egy hét alatt 1-2 út legyen, és hogy tényleg meg lehessen mondjuk nézni ezt egy olyan egzotikus országot, mint Szingapúr, ne csak azon kelljen parázni, hogy akkor hogy tárgyal az ember. Úgyhogy ezért tényleg minden egy kicsit ilyen futószallagos, és akkor rohanok, és tényleg sokszor a hotelból se jövök ki, miközben egy Japánban vagyok, ahol éppen a cseresznyefa virágzás van. Abszolút átérzem, én voltam Dallasban 3-szor úgy, hogy egyáltalán nem láttam belőle semmit, csak a repülőteret, meg a konferenciatermet. Akkor tudod milyen, igen. És kár érte, mert azért tényleg olyan fantasztikus helyekre eljut az ember. Tudod, ahogy nőnek a gyerekek, majd saját életük lesz, és picit több időd lesz talán neked is. A Domingóval való kapcsolat, ami hát akkor ezek szerint már egy ilyen célként, vagy tervként, vagy álomként már a falon volt az előtt is, hogy ennyire szoros kapcsolatba kerültetek volna, hiszen ő ma már befektetőtársad, részvényesed, és utána kérdeztem a rádióműsor előtt, hogy ez mennyire egy névleges dolog, vagy mennyire vesz tevékenyen részt a virtuózokban, és azt mondtad, hogy abszolút, tehát megy a tárgyalásokra, itt volt, amikor Prima Primissima díjat kaptál, eljött a családjával. Hát azért figyelj, valaki a férjével igyekszik a műpa felé, valaki elhívja a legjobb barátnőjét, de azért a Domingóval kevesen érkeznek. Igen, néztek is a szervezet. 2-szer is megkérdezték, hogy biztos. Igen, biztos. Nagyon, nagyon nagy dolog, tehát hogy tényleg azt gondolom, hogy a teljes nemzetközi karrierünk onnan indult, és hát azért őt elhívtad zsűrinek, és beleszeretett? Vagy mi az eredet történetetek? Nagyon érdekes, és itt megint, ami nagyon nagy tapasztalás nekem, hogy a magyarok a világban elképesztő összetartóak. Tehát, hogyha magyarok találkoznak valahol Magyarországon kívül, akkor olyan nincs is kategória, hogy mennyire segítenek egymásnak, és hát a Nicolas Márkó is egy kicsit ilyen háttérbe vonulósan, ilyen hasonló backstage ember, mint én, aki Markó Zoltán, és 30-valahány évvel ezelőtt a menedzsere Magyarországról, egy Győr környékéről, Győr vidékéről kivándorolt Amerikába, és hát találkozott a Maestroval, egy nagybátyjának a furgon kölcsönző cégén keresztül, ahol éppen ő is sofőrködött az iskola mellett, és hát ez odáig fajult idézőjelben, hogy ma már az első embere családtagként kezeli egyébként a Domingo mindenkit, tehát a nőrszöt, a házvezetőnőt, mindenkit, tehát hogy egy fogadáson nekik nincs helyük, ők sem mennek, és ez így van, ahogy mondom. És hát Nicolas Márkó a magyar, hát mert hogy tudod, amit mondtam itt az elején, hogy a német nyelv nagyon jó ment, de hát az angol az elmúlt 3 évben fejlődött olyanra, teljesen, tehát szót se tudtam. És nyilván a Niki magyar volt, és így merészen belemertem vágni, hogy megkerestem, amikor az első éves sikereink voltak, mert azért itt 1,3 milliós nézettségünk volt az első évadban, ott tényleg az egyik kereskedelmi csatornát megelőztük, a másikat meg megszorultuk. Igen, az idén ezért van az európai nagy jubileumunk az Eurovirtuosos. És hát őt megkerestem, és ő segített, hogy eljussunk a Maestrohoz. Először eljött a Zenakadémiára egy opera
fellépés és vacsora és minden után, hajnal 2-kor, és akkor kint cidriztünk, álltunk a Zeneakadémia előtt, mert már 4-kor becuccoltunk, kamerákkal, mindennel, gyerekek ott már aludtak a Zeneakadémián, tudtuk, hogy késő jön, mert mondták, de hát mindenki mondta ott bent, aki benn volt, hogy hát persze mit gondol itt ez a Peller Marian, hogy majd ide eljön a Domingo, de hát ha egy magyar megígér valamit, egy magyarnak az meg hát tudjuk, hogy te valamiben hiszel. Meg hát ott volt fönn a wishlisten a neve, hát de lehetett volna, más, mit nem értenek ezek? Lehetett volna, hogy nem jön el. És hát tényleg álltunk, és már tényleg már nagyon hosszú idő eltelt, és már nagyon hideg volt kint. Azt hiszem, hogy utána egy 4-5 hetes gyógyszeres kezelés lett a véget, adott a hidegben állástól, mert egyszerűen nem mertem bemenni, úgy éreztem, ha bemegyek, nem jön. És óriás taps bent, és hát a másik oldalon gyalog jött. De nem baj, mert eljött, ez volt a lényeg. És akkor ott játszottak neki a gyerekek, és azt mondta, hogy hú, hát ő még ilyet nem látott, és van neki egy Operália nevű versenye, ugyanilyen, csak nem tévés, közvetíti azt is egy streaming platform, de nem tévéműsor, hanem maga egy verseny, ahol operaénekeseknek segít, és pont azt látta meg benne, amit ő 20-valahány évvel elkezdett az Operáliában, csak hogy ez a klasszikus zenében, és akkor ez innentől kezdve eljött a koncertjeinkre, meghívta a gyerekeinket koncerten, és akkor itt is 19-re húztam egy lapot, mert hogy annyira sokat segített azzal, hogy gyerekeket felléptetett, vagy amikor Manhattanben volt egy koncertünk, ő maga eljött a családjával. De azért azt gondolatod, mekkora PR érték, hogy mi lenne, hogyha ilyen sok segítségért, akkor felkérném őt részvényesnek az angliai vállalatunkban. Nyilván egy tévéműsor formátummal foglalkozó vállalatot nem tudsz máshol alapítani, csak Londonban. London a formátumok hazája. Igen, esetleg még Los Angelesig is utazhattál volna, de London adja magát. Volt, tudod, az tök egyszerű volt, a reggel 6-os vízergépre felszálltam, és akkor úgy elutaztam az estivel, meg hazajöttem. Úgy mondod, de komolyan, tehát úgy mondod, mint aki kimegy a piacra, és vesz egy kiló krumplit. Tehát, hogy de tényleg, tehát, hogy felszálltam a vízre, még jó, hogy nem tetted hozzá, hogy hát 6-kor felszálltam a gépre, 10-kor megérkeztem, 11-kor alapítottam egy céget, aztán tehát tényleg gyakorlatilag befolyással vagy a világ klasszikus zenei szénájára. Mint producer, mint menedzser, mint formátumfejleszt, ez nem túlzás. Ezt egyébként teljesen független sajtótermékek nemzetközileg írják rólad. És akkor felszálltam a vizerre, elbettem, visszajöttem, tényleg, tehát, hogy annyira, ezt imádom, amikor valaki szenvedélyből, szívből, lélekből csinál valamit, és fel sem fogja, hogy az, amit csinál, az mekkora dolog. De, tényleg csoda, de nem én vagyok benne a csoda, hanem azok a fiatalok, akiket felfedezünk, és azok a nagy emberek, azok a nagy nevek, akik a szívüket, lelküket beleteszik. Tehát nincs olyan részvényesünk, aki csak pénzügyi befektető. Próbálkoztak Katárból egy csomó helyről, tehát nálunk ez a Money Plus befektető jöhet csak, és kizárólag akinek van hozzáadott értéke. Nyilván ez azért egy ilyen 2 hetes procedúra volt, tudod, kiküldtem a felkérő levelet, itt jön be a második gyermekem, hát hogy anya, gyere, figyelj, ott pont kaptunk valami szuper díjat, azt hiszem a Dohnányi díjat kaptuk meg, az is egy ilyen egész komoly díjnak számít, és hogy hát ígyunk meg egy fél pohár bort, és hogy ezt ünnepeljük meg, tehát hozzátéve nincs meg az enzim a szervezetemben, ami lebontja az alkoholt. Tehát egyáltalán nem iszol. Mata részeg leszek fél pohár bortól, egyáltalán nem, tudod, de tényleg nem. Erről is van majd egy jó sztorim 2-esben kávéval, hogy jött be az egyik befektető. Jó, már van a gyöngyös cipő, és van ez. Oké, rendben. Abszolút. És akkor, hát úgy ott írtunk valami levélformát, de hát nem nagyon volt bátorságom elküldeni, és a gyerekem biztatása, meg az a fél pohár bor, tudod, hogy hupsz, és akkor kiküldtük, és onnantól kezdve minden egyes e-mail, tudod, tehát az a szívdobbanás, hogyha bejön, nem 200-300 e-mailem egy nap, tehát úgy nyilván 100 belsős, ami csak úgy ránézek a tárgyra, de hát azért, mit tudom, 300-szor csippent a telefon 2 héten keresztül, tudod, és egyszer csak, és tényleg konkrétan emlékszem, az első kerületbe az autóba csippent, és ki volt írva, hogy Domingo Office. Hát és tudod, ez a megállt, nyilván először gyorsan imádkoztam, hogy úristen, meg sem mertem nyitni, kezem, lábam remegett, és akkor olvastam, hogy nem, hogy elfogadja, hanem, hogy óriási megtiszteltetés neki, és hogy igen, májusban, akkor, hogyha kint vagyunk, akkor tartsuk meg New Yorkban a sajtótájékoztatót, és hát nyilván innen indult minden. Ez egy nagyon szuper projekt volt itthon, de a nemzetközi lábat ő adta meg. Minden neki köszönhető. Hát azzal akkor tele is volt a hazai összes sajtótermék.
én 3 különlegességet látok benned, amellett, hogy tényleg egy példaképként viszed ezt a történetet. Az egyik az, hogy valahogy visszadod az ember reményét abban, hogy igenis, hogy van szükség az értékre. Igenis, hogyha az úgy van csinálva, hogy a mai napnak megfelelő, akkor le tud az ember ültetni tömegeket olyasmire is, amire eredendően nem gondolná. A másik az, hogy te úgy vagy ebben sikeres, hogy tényleg rettenetes mennyiségű cikket végigolvastam a mára készülve. Látom, nagyon fel vagy készülve. Hogy azt mindig, mert ugye én nem vagyok riporter, és mindig egy kérdőjel, hogy én csinálhatom-e ezt egyáltalán, ezért mindig úgy nagyon felkészülök, ahogy csak lehetséges, hogy nincs ellenlábasod. Tehát, hogy azért a magyar sikereket, akiket itt boncolgatok hétről hétre, nagyon gyakran tapasztalom azt, hogy az is szétvonul 2 oldalra, és valaki isteníti, valaki meg csak azzal foglalkozik, hogy egyet beszúrjon, meg megnézzen, meg odamondjon, meg nem is úgy van, meg nem is. És rólad meg a virtuózokról, tehát nem találok rosszat, és ez annyira sok remény, tehát, hogy végül is vannak ilyen dolgok, amik összeképesek terelgetni az embereket. De jó. És a harmadik meg, amit ad nekem, hogy nem lehet olyat álmodni, amit ne lehetne meglépni. Tehát ha valakinek azt mondott 2013-ban, hogy hát van egy álmom, és akkor csinálok egy tévéműsort, és abból nemzetközi formátum lesz, és majd ennyi és ennyi országban megveszik, és csinálják, és közben én is. Hát kiröhögtek volna. Valószínűleg ki is röhögtek sokan, de te mentél előre, és csináltad. Igen, volt valaki, te is ismered, aki azt mondta, hogy hát, hogyha befocizott, hogy eljön a zsűribe ez és ez, akkor majd én itt békaugetésbe az Andrássy úton fogok végigugrálni. Egyébként nagyon vicces, mert pont Roland volt. És már megcsinálta? Mert megnézném. Hát igazából... Egyébként itt van, mert láttam, hogy bejelentkezett, úgyhogy ha Roland hallja, készülhet a békaügetésre. Igazából nem kell, mert aztán utána 1-2 olyan dolgot befocizott nekünk, amivel felmentettük a békaügetéstől, mert hogy sokkal többet ért, és nagyobb volt a hozzáadott értéke, de igen, tehát, hogy nagyon kevesen de ez is például egy példa a te karrieredben, hogy a fiatalokat felkarolod, és adsz nekik lehetőséget. Tehát itt ült néhány héttel ezelőtt ebben a székben Roland, ahol elmondta, hogy ő tulajdonképpen asszisztensként kezdett a virtuózokban, és lehetőséget kapott tőled, és bizalmat kapott tőled, és hát azért ma csak egy nemzetközi promoter, producer és a showbiznisz meghatározó alakja, hogy ez jellemző rád, hogy a tehetséges, lelkes fiataloknak adsz teret? Én azt gondolom, hogy magából a tévéműsorból adódóan hát az is. ott persze, de a csapatodban. De nagyon hiszek a csapatszellembe, és nagyon hiszek abban, hogy együtt sokkal könnyebb mindent megcsinálni, mint magányos farkasként. Igen, és van sok fiatal is a csapatban. Nem mondom, hogy azért könnyű mindig velük, de nagyszerű ötleteik vannak, és hogyha elhisszük nekik, hogy tudják azt, amire azt hiszük, hogy csak mi öregek tudjuk, akkor könnyebb dolgunk van. Hát azért magadat ne öregezd még le, kérlek szépen. Hozzájuk képest. Van olyan a csapat... 22 éves vezető analitikusom is, akinek mit tudom én, egy egész középiskolai osztály van az agyában, tehát, hogy igen. Én mindig azt vallom, hogy egy csapat akkor működik jól, ha van benne nagyon junior, mert kell az ő lelkesedése, a neki akarok menni a falnak típusú hozzáállás, és kell mindig nagyon szenior, az életbölcsességgel, a higgadtsággal, és akkor ezek ketten, meg ezeknek a balansza nagyon jól meghatároz egy csapatot. A nemzetköziség, az utazások, van olyan kollégád, aki egyébként már reklámügynökségedben is volt? Tehát nincs olyan 1-2 valaki, akit már 20 éve bármit csináltok, viszel magaddal? Nagyon más volt a reklámügynökségnek a profilja, de a Kalmár Emese kollégám, akivel nagyon-nagyon régóta, többek között ő is benne volt ebbe a csodás Domingó levél megírásában is. Természetesen nálam minden azonnal kell, és hogyha ez este 11, akkor is ott van, és este 11-kor is megírja, majd ezeken majd változtatni kell egy kicsit, hogy majd, hogyha még több országban ott leszünk, még strukturáltabbak legyünk. A menedzsmentünk az nagyon-nagyon állandó, de nyilván a budapesti, meg a fő csapás irányunk a londoni irodában azért vannak változások személyekben is, de általában elkötelezett és nagyon szuper csapat van, és a menedzsment az, aki így az egésznek a magját adja, jó kis menedzsment meetingek, ahol az elején csak én osztottam az észt, most már meghallgatom őket, és most meg már egy csomó dolgot meg ők terjesztenek elő, és akkor csak igennel vagy nemmel szavazunk, úgyhogy ez nagyon jó, de egészen az igazgató tanácsig. Igen, azt lehet mondani, hogy alakul. Azt beszéltünk róla, hogy igaziból 3 gyereked van, de hány gyereked van?
403. 403? És hát nyilván az a cél, hogy 444.403 legyen, mert hogy tényleg nagyon nagy dolog pont ezt megmutatni a világban, amit te is mondtál, hogy igenis szükség van az értékre, szükség van az értékes produkciókra. Az emberek nem azért fogyasszák azt, amit fogyasztanak, mert azt akarják, hanem mert, hogy azt kapják. Azt kapják. És hogyha adunk nekik mást, és vagyunk elég merészek, és ezt bizonyította a virtuózok, tehát tényleg azt lehet mondani, hogy sok 100 000 komment, amit kapunk, hogy miattatok szerettük meg a klasszikus zenét. Ja, és ezek a megérzések, és pont megint visszatérve elmesére, ő mondta, hogy minden évben nagyon nehéz a gyártás, a nemzetközi gyártás, ez tényleg olyan, mint egy Eurovíziós tévéműsor, mindenhol kis blokkokba ott ücsörögnek a tolmácsok, és egy nagyon komoly összeszervezni, idehívni 26 országból 237 embert, különböző típusúakat, de úgy szervezni, hogy együtt legyenek a nagy sztárok a fiatalokkal, hogy legyen élményük, és mindig ő mondja, hogy mindig vannak ezek az úgynevezett ötleteim, az idén is volt 2, csináltunk egy Heal the World feldolgozást Michael Jacksontól. Az a YouTube-on megtekinthető egészen libabőr Miklós Erikával. Igen, és Dimas Kudai-Bergennel, akiről soha se hallottam annak előtte, csak... Jaj, de örülök, hogy ezt mondod, mert kicsit el is szégyeltem magam, hogy nem ismerem azt, aki énekel ott. Én se, de hogy elképesztő egészen odáig, és tényleg egy teljesen véletlen folytán nagyon szeretett volna 5 éves korától a Maestro Domingóval együtt énekelni, és így a kapcsolatrendszeremen keresztül Nász Csabi segített abba, hogy mindig mondogatta, hogy hát de tudod, itt van ez a Dimas, és ez a kazak fiú, és ez ilyen nagyon-nagyon híres, és mindig elengedtem a fülem mellett, hogy fogom én majd Maestro Domingónak mondani, Dimasra énekeljen. És akkor úgy meghallgattam 1-2 számát, és tényleg láttam, hogy ki tudja énekelni a 7 oktávot, és pont Szöulban ültünk együtt Maestroékkal, ott volt a fia is, és akkor hát már 26-szor kezdtem bele, hogy Dimas, és hát mindig mondta, hogy hát Marian, tudod, hoz nekem ide a Lady Gagát, és akkor majd éneklek. Milliárdan nézték a 3 tenort, hát valószínűleg mindenki vele akar énekelni. Mindenki, de ott ült a fia, és rákérdezett, hogy Dimas, biztos Dimas, mert hogy ez az ő fiának, mert hogy a fia dobos, és a Juilliardson tanult, és tök jó. A legnagyobb kedvence, az a Dimas, az a kazak Dimas, apa, hát nehogy már ne énekelj vele, ennyi, de egy ilyen véletlenem múlott az egész, érted, és nyilván én nagyon keveset kérek a maestroéktól, mert hogy annyit kapok automatikusan, és hát kijön ahhoz, hogy még ilyet kérjen. És akkor hát Dimas bekerült a tévéműsorba, és úgy képzeld el, Kriszta, hogy volt, hogy 6000 ember élőben nézte a YouTube-on a premier közvetítésünket, 6000. Tehát ez virtuózok szinten ilyen 300, de akkor már a legnagyobb sztárjaink benne vannak. És nyilván nagyok a nézettségi adataink, tehát azért 5-600 ezeres megtekintés. Igen, az MTV-nak ez abszolút a húzó műsora. Igen, de hogy nyilván azért szerződünk közszolgálati televíziókkal, hogy egyrészt azért, mert nagyon odavaló a műsor, itt erről mi már beszélgettünk mindenféle kamerán kívül, vagy a mikrofonon kívül, de a másik része, hogy a digitális jogait a műsornak minden esetben szeretnénk megtartani, mert nagyon szeretnénk a fiatal generációkhoz is eljuttatni. És ő a YouTube-on van. És jött ez a Dimas, és nem hittük el, hogy 6000-en nézik élőben, és mit a 700 000-es megtekintés, azért ezek olyan számok is organikusak. És azért, mert a fia azt mondta, hogy apa, ne viccelj. Így van, hogy hát a Dimassal énekelni kell egyet, és csodálatos produkció lett, és hát már ott gyanús volt, hogy amikor így bejött Magyarországra, már mindenki kazak zászlóval várta, meg nagyon komoly sikere volt, és nyilván akkor utána nézett az ember, hogy hát ki is ez a Dimas, és hát akkor úgy mondom, hát persze, hát jó, hát akkor tegyük be a zsűribe is, tudod, hát milyen tök jó, hogyha az ember azt gondolja, hogy évekig tervezed, és egyáltalán is erre kiderül, hogy néha ilyen véletleneken múlik az egész. Igen, mert hogy az azért egy kicsit koncepció, hogy nagyon fontos, hogy mindig megtartsuk az arányokat. Tehát nagyon fontos, hogy magában a versenyprodukciókban csak klasszikus legyen, de ha nem rakunk be crossover típusú zeneszámokat, akkor meg nem lesz nézettségünk, és ez a balansz az, ami... Hát nagyon jól tudsz egyensúlyozni a klasszik, könnyed között. Igen, nagyon jók a tanácsadóim, tehát ezt azért nem magamtól igen, de tudod, azokat jól kell tudni kiválasztani, én ezt mindig mondom. Igen, és nagy szerencsém a Batta Andrással, Keller Andrással, akik így húzzák föl a fejem, de néha ők is azt mondják, hogy pont az egyik András 2014-et írtunk, és hát meghívtuk a Piano Guys-t és a Two Cellos-t a tévéműsorba, tehát óriási összegekbe kerültek akkoriban ezek a nagy zenekarok. És hát ők voltak az extra fellépőink, de ahhoz, hogy mondjuk tényleg egy Cannes fesztiválra eljussunk, és egy Dick Clark
vagy egy fullvel kinyissa a szemét, kellettek ezek az extra produktok, és hát totál büszkén, hogy akkor itt Michael Jackson számot játszottak, és akkor András odajött hozzá, most direkt nem mondom melyik, megkérdezte, hogy ezt nem lehet kivágni. Tudtam neki mondani, hogy kb. 100 000 euróba került, hogy mindennel együtt szakkompakli. És hát nyilván azok a típusú számok kapták az elején a legnagyobb nézettséget, és onnan, ugyanúgy, mint hogy a Dimas rajongói, már átmentek és megnézték, és ez igen. A sok 1000, 10 000, 100 000 nézői komment, hogy hát mi azt se tudtuk, hogy mi az, hogy klasszikus zene, hát valaki azt mondta igen, nekünk, de hogy te majd... megváltoztatod kicsit a zenei közízlést, és ez egy fantasztikus dolog. És te elszégyellem itt magam, bepirosodok, olyanokat mondasz. Ez tény, tehát, hogy ez tény, és képzeld el, hogy az is tény, amitől megszakad mindjárt a szívem, hogy effektív vége van a műsornak. Igen, miközben annyi mindent szerettem volna még hihetetlen, nem? Abszolút. Nagyon sok mindent szerettem volna még kérdezni, tehát te megint az a vendég vagy, akivel sorozatot kellene csinálni, mert minden történetedből tudunk tanulni, és ez olyan ritka. Meg az is olyan ritka, aki ennyire két lábbal a földön marad, és ugyanaz a szenvedély hajtja, mint 10 évvel ezelőtt, és feltételezhetően ugyanez fog téged még 10 év múlva is, hiszen annyi álmod és annyi terved van, úgyhogy... De mindenki ilyen körülöttem. Hát, mert a fejétől, ugye, mint tudjuk. Úgyhogy Marian, nagyon köszönöm, hogy itt voltál, nagyon sokat tanultam tőled, és azt kívánom a legtöbbeknek, hogy a klasszikus zenén és a virtuózokon kívül, vagy amellett hallgathassák a történeteidet, és ne adj ilyen kevés interjút, mert szóval nagyon fontos, hogy beszélsz a virtuózokról, de azért fontos volna, hogy magadról is még többet. Köszi, de tudod, nálunk a gyerekek a főszereplők. Tudom. Én is mindig ezt mondtam, amikor még a Star Managementben voltam, hogy én vagyok az első számú háttérember, úgyhogy... És milyen jó is az. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy itt lehettem. Szuper riport volt, nagyon jók voltak a kérdések. Szuper vagy. Köszönöm. Az elmúlt 1 órában Peller Marian, a Virtuózok ma már nemzetközi produkció producere, alapítója volt a vendégem. Nagyon sok mindent kaptunk a képzeletbeli puttonyunkba, amit vihetünk magunkkal tovább. Jövő héten is itt leszek szerdán, remélem a hallgatók is velünk tartanak, amikor is Tatár György lesz a vendégem, aki a hazai turisztikai szakman top 50 listáján szerepel, díjazott, és megbeszéljük vele, hogy hogyan is néz ki az ő álma és az ő valósága. Addig is vigyázzanak magukra. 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 Addig is vigyázzanak magukra.